egyet. Mexikói téli pusztán cowboy lovagol, párhatollal a seggében vígan hídalol. Ej, hali-hó, föl a kezeket, mert különben szétlövöm az összes töködet. Hej, hali-hó, föl a kezeket, mert különben szétlövöm az összes töködet. Mexikói serifem egy buzi lovagol, gumibottal a seggében vígan hídalol. Ej, haj, Sanyika, hol a vazellin? Mákos tészta, palacsinta, kész van az ebéd. Ej, haj, Saca, hol a vazellin? Mákos tészta, palacsinta, kész van az ebéd. Na mondom, mexikói kuplerájban szól az zongora. Hát belép oda 3 cowboy meg egy bandita. Ej, haj, Jimmy, szét a lábukat, mert különben felhangolom ezt a zongorát. Se-sej, hej, haj, Jimmy, szét a lábukat, mert különben felhangolom ezt a zongorát. Párám. Hát, kedves közösség, engedjék meg, hogy átadjam a szót kedves barátomnak, kitűnő konferencié barátomnak. Fogadjam szeretettel Szarvas Henriket. Kedveket csak a szép estét kívánok, köszönöm szépen. Hát itt van, eljött ez a szép nap, tavasz van. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, itt az Eptenyésztők Országos Gyülekezetének kedves és nyárosi klub délutánján, bár már kolatéli órákat is értünk, de ezzel kapcsolatban hadd mondjak egy kellemes kis történetet. 2 buzi kerget egy kutyát ismeri? Nem ismeri? Hát én sem, de nem is szeretném megismerni, mert még kötelezővé teszik. Jaj, hát ez a mai kormányzat. Na de ma politikáról nem lesz szó, kedves közönségünk. Így én csak annyit tudok mondani, hogy remek kis házi buli hangulatot fogunk önöknek okozni budapesti vendégsztárok jelenlétével. Az első sztár, akit már talán be se kell mutatnom, és biztos megismerték az zongorájáról, az én kedves terrorista barátom, aki megnyitotta ezt a mai műsort, hát ő is fejezze be ezt a rövid kis előke blokkot. Ismét a szó, Sejmes Toni! Tonikám! Mexikói téli pusztán villamos üger, a kalóz bilinül és kéri a jegyet. Hello, cowboy, add a jegyeket, mert különben szétlövöm a tojásaidat. Jaj, hely, cowboy, add a jegyeket, mert különben szétlövöm a tojásaidat. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen barátom nevében, kollégám nevében, és már is beregjen tovább ez a kis kavalkád, ami a jókedv, a szivárvány minden színében a jókedvet akarjuk önöknek kicsikarni a kis szívecskéből. Hát kedves közönség, ha már a kicsikarásról van szó, csak eszembe jut a politika. Ugye már mesélik, hogy a Mina, a kisgazdapárt elnöke az állatkertben örökbe fogadott egy sasmadarat. Én eszembe jutott, hogy vajon az SZDSZ mit fogad örökbe? Szerintem egy orszarú, vagy például az MSZP a piros seggű pávián, némeljek a szarkát, a csókát, tudják én maguknak. Na, kedves közönség, menjünk tovább, inkább beszélünk egy kicsit a huncutságról, a szexről, hiszen tavasz van, a szerelem évada. Úgy hallottam, hogy Hófehérke egyszer, amikor, hogy is mondjam, hát kimondva, leszítta mind a híd törpét, kedves közönség, egyszer csak megszólalt, ezután mind a hetetben egyszer megszólalt a Hófehérke, ugye trombita kis klarinét, szóval miután mindegyiket leszokta, azt mondja, na, ez a hét is jól elment. Hát remélem, milyen jól el fog venni ez a ma esti hangulat is. További jó szórakozás, következő vendégünk következik.